Sziasztok! Ez most egy újabb videó lesz. Én vagyok Peti209. Én Kolox 06. Igen, ő Kolox 06. És akkor neki is kezdünk a videózásnak. Én hazasétálok. Kolox meg hajózik. Hé, a hajóm! Eltört? Eltűnt a hajó. Eltűnt. Eltört inkább. Nem, így mentem és nem mentem neki semminek, hiszen srácok nem voltak. Nem volt ott. Hát, akkor tisztad. Kitűnt alólam. Jól van. Most fel tudok videózni. De van horkászbotom. Én megcsinálok egy bölcsizmát. Utána ott láttam egy sivatagot, szóval majd nézzük meg. Jó. Vadászok. Én most megnézem megcsinálok egy bölcsizmát. Még vadászok tehenek. Ott van bárány, kajál. Előre is bocsánatot kérek a folyamatos laggolásért, és hogy azért is, hogy ha valaki közbeszól a videóba. Ezért mindig előre bocsánatot fogok kérni, de ha nem, remélem az se baj. Nagyon örülök, mert egy ember lájkolta a videónkat, az első videónkat. És egy megtekintéssel. Igen. És ennek én nagyon örülök, mert legalább egy ember megnézte és lájkolta. Persze mi ketten is megnéztük a videót, ellenőriztük, de hát mi csináltuk, akkor nem tudjuk mi lájkolni. Kolox, hát eltört a hajód, itt vannak a darabjai. Hol? Itt van a kezemben most szedtem föl. Víz alatt voltál? Nem, itt volt a parton, a jobb parton. Az hogy lehet, mert nekem én a vízben voltam. Hát, eltört. Ennyi. Egyszer csak random eltört. Nekem nem baj. Csak neked baj. De csináltam még. Passz, nem mondtam semmit. Csinálok egy veteményes. Beestem egy gödörbe. Meg veteményes. Ezért most szomorú vagyok. Meg vadászok. Ó, tölgyfa. De ilyenkor nem hallod, hogy sebződök? Nem. Nekem nincs bekapcsolva a hang. Ja, jó. Na, akkor valahogyan kiúszok. Arra fele. Nem arra. De vízfolyás. Ez az, ki fogok jutni. Utána én láttam egy sivatagot, majd nézzük meg a templom. Templom meg falu ügyileg, nézzük meg a sivatagot. Eltűnt a láva. Ez kemény volt. Ó, basszus, ez homok. Na, kiütöttem. És most ki is fogok úszni. De gyorsan kell mennem, mielőtt meghalok. Ez az, kijutottam. Épségben. Már ha ezt lehet épségnek mondani. 4 szív. Hát nem holtam, szóval jó. Mit csináljunk a felesleges ajtókkal? Nem tudom, most a házba vagy? Aha. Ja, jó. Én megkeresek tintahallat, mert ebben a folyóban egy árva tintahal nincsen. Én láttam, amikor hajóztam. Meg sivatagot is láttam, majd nézzünk el a sivatagba. Hát, ha van ott valami falu, vagy templom, vagy cucc. De én nekem most tintakal kell, hogy megszínezzem a bőrcsizmámat. Tintakal? Tintahal? Hal. Halat mondtam. Nem azt mondtam, csak te hallottad úgy. Na mindegy. Vagy lehet, hogy olyan halk a hangom,
hogy félre hallottad. Ez könnyen megesett. Na mindegy, mert nem kell nekem most már tinta hal, hanem inkább tehenet örök. Találtam jó sok tehenet, ebből jó sok finom Akkor húsi lesz. a bőrt azt odaadod, hogy csináljak magamnak én is csizmát? Hát bőrből csak egy van, pedig már megöltem 2, de majd odaadom persze. Hí, de laggos. Most megvárom, míg újra nem lesz ilyen laggos. Neked nem laggol? Nem, nekem tök jó. Lehet, hogy Fraps. Hát, Meg nekem szabom. De Hát, nekem szabom jól van. van. Nekem, de nekem azért vagy ilyen, nekem a biztos azért szabom van ilyen. a... Nekem a szabom van a... Hogy hívják? Jó, de nekem biztos azért ilyen, mert mindent Nekem én csak- csinálok. nekem Én csak töltöm az a fel a laggós. videót, én nálam van a Bandicam, enyém a szerver, mindent én csináltam, szóval lehet, hogy azért Nekem ilyen csak az laggos. laggos. Nekem csak az laggos, hogy kiütök néha egy blokkot, és az vissza... Nem ütik ki. Vagy visszahoz. Ja? Hát vannak olyanok, nekem is volt már olyan. Sőt, most egyszer föléptem a szerverre, amikor nem voltál itt, és nagyon laggos volt. Nem tudtam kimenni az ajtón. Aztán Ott kiléptem, látok és visszaléptem, és úgy tudtam csak. Én látok sivatagot, majd oda menjünk el. Jó, majd elmegyünk. Templomra. Majd elmegyünk. De nem most. Kínás. Ó, te a ház, ja jó. Láttalak téged, az bemutatta a gép, téged láttak, de a ház így nem látszódott, és olyan volt, mint a repülnél túlélőben. I believe I can fly. Tudok repülni. De valamit kipróbálok. Odaadok, egy bőr volt, az úgyhogy megöltem vagy 5 tehenet, egy bőrt adtak. Ó, itt nem lehet kétfajta fából ajtót csinálni. Jó, le lehessen. Most is halk vagyok? Most nem. Akkor Nálam van tökéletes. tintazsák. Vagy öltél már tintahalat? Nem. Adsz Akkor én tudok adni. zsákot. Tintás zsák. Egyet kérek, adjál. Egyen van. Oké, tökéletes. Yippee-yay! Berakom a bőrcsizmámat. Szép fekete szedbe leszek a legvégén. Én is. Ezt így kell berakni. Oké, 1 perc van, és akkor letelik a 9 perc, és újra kell indítani a videót. I can fly! Vagyis inkább elzuhanás. Fél perc! Yeah! Annak miért örülsz? Azért, mert utána megvágjuk. Vagy hát egy ilyen kis, olyan, mintha teleportálnánk. Mert én máshova szoktam ilyen vagy menni mindig. És máshonnan folytatom. Utána majd, ha reggel lesz, nézzük át a sivatagot. Folytatódik. Bla bla bla. Folytatódik a videó. Yes. Aludjunk. Aludjunk. Ó, de gyorsan. gyorsan kisülik a hús. Szerintem Annyi aludjunk volt. gyorsan aludjunk. Én már alszom. Figyelheted. Hogy kell izét craftolni? Nyúl pecsenyét? Fogalmam sincs, de kell hozzá nyúlláb. Az mi? Ja, az a nyúlbőr, rabbit hide. Aha, de aludjál már, ahogy én. Nézd, milyen menőn alszok. Mindjárt, én most még megpróbálom.
Na de gyorsabban már. Aludjál. Na jó, fölkelek. A vaskaldom, eldobtam. Jó van, alszunk? Szerintem nem sült hús kell hozzá. Nem minél most sült nyúlhús kéne hozzá. Szerintem sem. De hogy néz ki a nyúlpecsenye? Úgy néz ki nagyjából, mint a... Gombaleves? Aha. Akkor gondolom kell hozzá fatál. Volox. Bocsánat, Volox valamiért letette a Skype-ot. Most hívom. Reggel van. Volox! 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 Megpróbálom. Jó, hívlak. Skype hívás. Na végre visszatértél, addig elmondtam, hogy letetted. De mi történt? De mi történt? Nem tudod? Nem mindegy. Egy creeper! Szia, Na creeper, akkor koma. megnézzük azt a helyet. Előbb megölöm azt a creepert itten. Ez nem akar robbanni. Nem mindegy. Mehetünk. Ja, azt láttad, az nem egy sivatag, vagy ez egy sivatag? Mindegy, én most csontit ölök. Én most csontit ölök. Háhá, lőjetek a víz alá. Áú! Lelőttek a víz alatt. Belülnek oda. De nem tudom megközelíteni őket azért, mert folyton arrébb löknek. Azt nektek. Meg fogok halni. Basszus. Hol vagy? Gyere már ide. De hol vagy? Hát kösz a ház előtt. És a vízben van pár csontváz. Ott vannak, hát 3 szívem maradt. De ez mi? Nem lehet megközelíteni őket, ne is számíts arra. De nekem sikerült. Hogy a lóba? Oldalról nem volt. Egy meghalt, 2 meghalt. Ez Jó. volt ennyire bonyolult. Hát kösz, haladtam feléjük, ütöttem volna, de mindig hátra löktek. Na de gyere akkor az időbe. Kéne valami jelet hagynunk itt. Kéne redstone, és akkor sokkal könnyebb menne. Vagy sokkal Meg könnyebb van menne. akkor iránytű. Hát igen, kéne iránytű. Nem térkép, hanem kéne redstone, és abból simán lehet csinálni iránytűt. Na, Ja. szerinted az egy sivatag? Vagy hol vagy? Ez vagyok. Ahol látlak. És miért ütöd ezt a fát? Hogy legyen építően. Ó, nincsen PvP, szóval simán beállhatok eléd, és nem tudod ütni a fát se engem. De jó. Ja igen, azt sem mondtuk el, hogy nincs PvP. Na mindegy, már tudják. Na gyere a sivatagba. Szerinted ki lájkolta a videót? Na gyere. Az írja meg kommentben. Ja igen, aki lájkolta a videót, az írja meg kommentben. Gyere. Mert lehet, hogy egy barátunk volt az, ismerősünk, de ne állj már meg. Ne állj már belé. Kérdezz meg bármikor. Én nem fekete azt értem, mert a sisakod az lila. Sötét lila. De gyere Nem, a fekete, sivatagba. az van kiírva. Olyan színű, mint amilyen tintaságot adtál. Az a csizmád, de a sisakod az... De a sisakhoz is ugyanazt a szint írja ki. Kiírja neked milyen színű. Vagy lehet, hogy a diéd az a színezve? Az diót az a színes. Nekem is Na jó. diót az a De hát színes. neked is Mert fekete. én adtam neked a sisakot, csak az beszíneztem elsőnek pirosra,
Igen? És utána ott tettem ott a feketét, és így sötétték. De világ. Ez nem sivatag. De, Ez neked sivatag? De hát ez egy hegy. Aminek a fele homokos. ó, de itt van. Cukornád. És ez olyan fontos? Na, mondom, ez nem sivatag. Csak te azt hitted. De nézd, itt van egy barlang. Várjál egy kicsit. Menj le, én megnézem ezt a szigetet. Egyedül nem szabad bányászni. Sosem, mert akkor, ha meghalok, akkor nincs itt egészet. Hát ez elég rövid bánya, de ott van szél. Akkor bányászt ki azt a szénet. Jó. Ez egy kicsi homokos sziget. Kinek pártol? Építek ide egy fát. Egy ilyen... Hát, építesz? Hát csak egy ilyen jelölést, hogy itt jártunk. Majd már látom. De menő ez a jelölés. Még menő lesz. Nem tudom, miért bonyolítom ennyire túl ezt a szigetet. Vagyis hát ezt a jelölést. De menő, azért bonyolítom ennyire túl. Vagyis hát Ha meg menő már lesz. nem tudod, hogy miért. Hát jó, tudom, hogy menő, de nem értem, hogy ha már menő, akkor miért kell még tovább bonyolítani. Hát, te csinálod, csak tudod. Az a baj, hogy nem tudom. Kiszedtem 15 szenet, pontosabban 16-ot egyből fákját csináltam. Szedek egy kis komolyan. Ó, hova kell Ó, itt is van menni? Na, akkor ilyen lesz. Ez olyan, mintha arra mutatna, hogy arra van a semmi. Ja, ez így jó lesz. És akkor mi van arra a semmi? Tettem egy kis komolyan követ. Erre van a tenger, amit még nem fedeztünk fel, szóval arra kell majd menni. Jól van, ez a homokon, ez a sziget, ez, vagyis hát ez a fa, De ez nekem nagyon van. ez egy olyan, mint egy iránytű, ami megmutatja, hogy még merre nem fedeztünk fel. Erre még nem fedeztük, szóval majd arra kell menni. És akkor gyere, Kvolox újra. Szí! Sziasztok! Ajc! Bocsánat, csak nem figyeltem oda, és véletlenül a bendiken már rég lejárt. Hát most ott vagyunk, hogy felfedezünk a tengeren, és hát, ja, ez történt. Ilyen bakik lehet, hogy lesznek más videókban Ó, van is. már nyúllába! Szóval ezzel is előre Fút, az mi? Mi ez a... bocsánatot mondok. Előre bocsánatot Fut, mondok az mit az jelent? ilyenekre. Fú, az a kaja. Előre is bocsánatot Akkor van kérek, nyúl kajám. Elvileg. mert ez így nem lesz jó szerintem, hogy folyton nem figyelek oda és folyton kikapcsol a bandikám. Mert csak 10 Mi percet ez a valami? Ez tiszta bug. Ez pannol a semmibe. Mi? Engem, hát ez a Minecraft. A Rabbit Food az mit jelent, mert kaptam egy nyúltól. Meg a nyúl flyol. Itt a hajóm. Te hova mész? Én még itt vadászok pár nyuszit, hogy tudjak csinálni magamnak belül a nyúlbőrből bőrt. Jó, hát De semmely sem dob nyúlbőrt. de ez hova úszik ez a hajó? Álljon már meg! Ne ússzál már! Áj! Én erre itt felfedezek azt a Oj, meg... nyuszi! Meghal. Kicsi. Aha, Kicsi. Akkor az nekem nem kell, úgysem dob semmit, csak... meghal. XP-t sem adott. Ez nagyon nagy lett. Nagyon nagy ez a sziget. Hát ez már nem is Ó, sziget. lávatenger! Ehhez képest, ahol mi élünk, az a sziget. Lávató.
És nyuszi. Nem, mert azt még nem fedeztük teljesen. Nyuszi! Nyuszi! Ezt sem fedeztük fel teljesen. Nem ment Szerintem semmi ez teljesen. az alapsziget lenne ebben. Alapsziget? Milyen alapsziget? Hogy ez az alap, ami eleve élni kéne. Ott annyi nyuszi van. De semmelyik nem dobja. Mi ütött meg? Én nem látlak téged, nem tudom, hogy milyen nyuszikról beszélsz itt. Én Itt voltam egy előtt. nyuszit sem látok. Sőt, téged sem látlak. Mert nem ott vagy, ahol én. Hát jó, de megvárhattál volna igazán. Mi? Kiléptél a játékból. Dehogy léptem ki. Ki dobott? Nekem azt írja ki. Na. Én meg nem tudok enni. De bágos. Úristen. Nem jó ez a sziget, én elmegyek, ez a bágok szigete. Alcímra. Legyen ez a sziget. Ez az alcíme, bágok szigete. Jó van, a videónak itt vége. Nem tudok visszalépni. És én is, engem is kidobott. Szóval akkor, bocsánat emberek, a bugért.